Magyarország folyói. Sziasztok! Ez itt a magyar nyelv külföldieknek, Hungarian for Foreigners. Magyarország Közép-Európában, a Kárpát-medencében fekszik. Magyarország legnagyobb folyója a Duna. Magyarország második legnagyobb folyója a Tisza. Magyarország harmadik legnagyobb folyója a Dráva. A negyedik legfontosabb folyó a Mura. Az ötödik legfontosabb folyó a Maros. Számos külföldi szerint Budapesten a Dunaparton látható Európa legszebb éjszakai panorámája. A folyó neve Duna. A Tisza a folyó szabályozás előtt áradásakor óriási területeket öntött el a múltban. A folyó neve Tisza. A Tisza és mellékfolyóinak ártere a folyó szabályozás előtt a múltban. A Dráva Magyarország és Horvátország határfolyója. Olaszországból ered, majd Ausztrián és Szlovénián átjut el a magyar-horvát határra. Almásnál ömlik a Dunába. A folyó neve Dráva. A Mura a Dráva legnagyobb mellékfolyója. A horvát-magyar határ nyugati részén egy kis szakasza érinti csak Magyarországot. A folyó neve Mura. Bár a Mura magyar része jelentéktelen folyócskának tűnik, mégis ez Ausztria második legnagyobb városának, Gráznak a fő folyója. A Maros Erdélyben ered, és a Délalföldön Szegednél ömlik a Tiszába. A képen már a két folyó egyesült szakasza látható. A folyó neve Tisza és Maros. Plusz egy. A Ráva Ausztriában ered, és a Kisalföldön, Győrnél ömlik a Mosoni Dunába. Magyarországon ez a Duna a legjelentősebb mellékfolyója. Plusz egy. A Balaton vizét a Zala folyó táplálja, mely Keszthelynél ömlik a tóba. Ha tetszett, nézd meg a folytatást is Magyarország tavairól. Köszönjük a figyelmet! Köszönjük szépen a figyelmet! Jó tanulást! Sziasztok!